Az újrakezdés a nagy mumus, mert nagyon félünk újrakezdeni dolgokat. Néha van a dolgok, amit kétszer, háromszor, négyszer is megpróbáltuk, aztán véglegesen feladtuk. Ilyen a fogyókúra, ilyen az egy szokás felvétele, hogy mostantól kezdve ezt és azt csinálom, elmegyek egy fitnessklubba, reggelenként futok, még bele is kezdjük nagyon sokszor ezekbe, ha időben nem beszéljük le magunkat róla, és belekezdünk egy kommunikációba is, harmadjára, negyedjére, aztán kudarcot vallunk, és csattanunk a munkatársak szarkazmusán, csattanunk a főnök leértékelésén, vagy a férjünk, feleségünknek a rosszaló tekintetén, vagy a gyerekeknél, hogy már megjön a hegyi beszéd, és feladjuk, és azt mondjuk, hogy nincs értelme ezzel foglalkozni, mert megváltozhatatlan az, ami eleve elrendeltetett, és hát az önbizalmunk minden egyes beszélgetésnél csökken. És ez rányomja a bélyegét az összes többi szándékunkra is, amikor változtatni szeretnénk valamin, vagy elő akarunk hozakodni valamivel, el akarunk valamit érni, és oda akarjuk magunkat tenni, és szeretnénk rajta változtatni, visszahúzódik az ember, és egyre jobban, ahogy telik az idő, minél több koppadás éri az embert, annál inkább az ember úgy gondolja, hogy hát talán ezt nem is kellene. Ez nagyon hasonlatos az a kísérlet, az ősrégi kísérlet, amikor összefogdostak bolhákat, nem tudom ki csinálta ezt, ki volt ez a bátor, betették egy üvegpohárba, egy a félmaréknyi bolhát, azok ugráltak, de tető volt a tetején, egy üveglap, és akkor ugrottak, és beleverték a fő, ugrottak, és beleverték a fő, ugrottak. Nem sok idő után pont akkorát ugrottak, ahol meddig éppen nem ért el a fejük az üveglapot, és utána levették az üveglapot, és nem tudtak utána soha kiugrani a pohárból, mert tudták, hogy ott van a pohárnak a teteje. És gyakorlatilag ilyen az ember is. Próbálkozik, és úgy érzi, hogy ott a határ, és nem képes rá többre, és el is felejti, hogy valaha képes lehetett volna, és el sem hiszi már, hogy többre képes. De ez egy nagyon nagy csapda. Mi úgy építettük fel a rendszerünket, hogy segítsünk azoknak, akik még bíznak abban, vagy reménykednek abban, hogy talán az üveglap nincsen ott, és talán most összejön egy változás, ami lehet a testtel kapcsolatos. Mert hát rengeteg dolog lehet a testtel kapcsolatban, akár a működésével, az egészségével, az energiaszintjével, a kinézetével, a súlyával, vagy a körfogatával lehet gond, de lehet egy gondolkodásbeli, hozzáállásbeli probléma is, amikor bizonyos dolgokat nem úgy csinálunk, ahogy kellene, de az is lehet, hogy próbálkoztunk valami nagy dolgot elérni, komoly célt elérni, és megint megpróbáltuk, és visszajött a labda, és nem bírjuk elérni azt a bizonyos cél, az lehet egy financiális cél, egy üzleti cél, az lehet egy szokás cél, lehet egy fölépítek valamit, egy rendszert, egy valami új dolgot, ami segít az embereknek, vagy bármi, és nem mer neki kezdeni az ember, még egyszer már jó párszor koppant, és lehet is nem is azon a területen, hanem másút koppant a fej, de elveszítette a reményét abban, hogy bármilyen nagyobb dolog összejöhet, és akkor a célok úgy összetömörülnek, úgy beállunk erre a szűkösségi célkitűzésre, a szűkösségi vágyakra, a szűkösségi hitre, hogy mire vagyunk képesek. Én hiszem azt, hogy bárkit ki lehet ebből mozdítani, ha van rajta szándéka, mert van az a tudás, ami megmutatja azt, hogy képes lehetsz rá, csak nem más kell csinálni, mint felvenni a nézőpontokat, amely jelen pillanatban még nem rendelkezel. Ugye mi a programokat így állítottuk össze, amelyben úgy látod, hogy van ennek értelme ezzel foglalkozni, a kommentben nyugodtan írd, hogy újrakezdés, és hát ha